Csak azt tudtam, hogy a Géza bácsi elvitték, és édesapám megpróbált utána menni Budapestre, az Andrássy út 60-ba, és apámat be se engedték, hanem azt mondták, hogy azonnal tűnjön el, vagy hamarosan ő is bent találja magát. Siflis Géza, Igen. vaskereskedő, igen. Vaskereskedő, és meghalt 48. október 27-én. Ez a történet a családba azok közé tartozott, amiről szigorúan tilos volt beszélni. Az az érdekes egyébként, hogy ebből az 53-as áttekintésből nem maradt meg a dokumentumok között semmi. Szerettem volna nyomába eredni annak, ami napjainkig a legtitokzatosabbnak tűnt Siflis Géza történetében, hogy mi volt korai tragikus halálának valódi háttere. A születés és a halál az ember első és utolsó élettartománya között a legtitokzatosabb életutak esetén is mindig van, marad egy nyom. Nyom, amelyen el lehet indulni.